Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket. Hát benzinügyekkel fogunk kezdeni, mert hogy keddest egy rendkívüli sajtótájékoztató jelentette be Gulyás Gergely és Hernádi Zsolt, MOL elnök vezérigazgatója, hogy véget ér a benzinástop. A MOL egyébként, ahogy Gulyás Gergely is említette, levélben tájékoztatta a kormányt, hogy a helyzet kritikus, és innentől kezdve nem biztosítható az ellátás. És hát innentől kezdve ugye a MOL kutakon 641 és 699 forintos piaci ár lesz, ugye ez az ajánlott ár, úgyhogy ezzel a témával kezdünk, és akkor mutatom a mai vendégeket, mint mindig. Itt van Konok Péter történész. Jó estét kívánok! Vonna Gábor, második reformkor alapítvány alapítója. Jó estét kívánok! Ceglédi Zoltán, politikai elemző. Jó estét! És Hont András, az Átlátszó újságírója. Jó estét kívánok! Na kezdjük akkor ezzel a rendkívüli bejelentéssel, ugye, ami történt, és mielőtt a tartalmáról beszélgetnénk, először a formát beszéljük már meg, mert ugye nagyon különös volt, tényleg furcsa volt a bejelentés, ugye kedden este olyan 10 óra körül jelentek meg az első hírek arról, hogy rendkívüli kormányinfó lesz, és hogy Hernádi Zsolt lesz rajta is Gulyás Gergely, aztán 10:30-kor megvolt a bejelentés, 11-kor pedig már maga a rendelet is készen állt, úgyhogy Orbán Viktor aláírta, tehát elképesztően gyorsan lement ez a történet. Mit árul, vagy miről árulkodik ez, egyáltalán árulkodik bármiről nektek? Az, hogy ennyire hirtelen volt. Két dolgot vagy okot érdemes itt kiemelni. Az egyik az, hogy itt szerintem a legtöbbünk még azon generációhoz tartozik, aki az egyetemen könyökkel vette fel a szemináriumot, nem pedig online. Tehát, hogy aki ott állt a terem előtt, és hogyha elég sokan voltak, akkor föl tudtad venni azt, amit szerettél volna, és én így tanultam jogi ikonográfiát, mert nem. Szóval, hogy másfelől, tehát, hogy ezt csak így lehetett megcsinálni szerintem, hogy tudjuk azt, hogy folyamatosan sorok állnak a benzinkút előtt, mindig, amikor változtatásról van szó. E tekintetben értem, hogy amikor bejelentették, akkor kellett változtatni is rögtön ezen. Viszont van egy iszonyatos össze-vissza rángatása a kormány kommunikációnak, szerintem az nem normális, hogy most már sok éve abban élünk, hogy este ülünk a Facebook előtt, nyomjuk a frissítés gombot, hogy na, holnap akkor hogy fogunk élni, most megmondja nekünk valaki. Tehát ez minden csak nem polgári, minden csak nem kiszámítható. Ezen egészen biztosan változtatni kell, bármi is történik a jövőben. Ez a klasszikus kormány kommunikációs ügy, hogy a kormány megold egy olyan problémát, ami nélküle nem valószínű, hogy létrejött volna. Tehát valóban igen gyors megoldást adtak arra, hogy kialakultak a sorok, kialakult ez a hektikus állapot, mely hektikus állapotot és sorokat egyébként ők alakították ki. Tehát azért ennek volt egy koreográfiája, szerintem eléggé egyszerű átlátni rajta, tehát hirtelen elromlott a szászhalombattai olajfinomító, hirtelen azóta egyébként megjavult. Minden esetre én most elég hosszan jöttem be ugye a műsorban, mármint hosszú útvonalon, úgyhogy örömmel jelentem, hogy a benzinkutakon valóban megszűntek a sorok. 8 benzinkutat néztem meg így az útról, mindegy. Csak nem lehet benzint kapni. Hát benzint azt nem lehet kapni, de van kávé a shopban. Nem értek egyet veled, hogy ez a megoldott egy olyan problémát, ami nélkül nem jött volna létre. Meg is lennék lepődve egyetérteni. De hát azért van, amiben egyetértünk, de szerintem ez nem ez a helyzet. Amennyiben ez speciálisan magyar, és amennyiben ez a probléma itt halmozódott fel, hogy ugyebár tényleg előállt egy üzemanyaghiány, ami nem hogy a régióban, de Európában sem nagyon. Ez, hogy ez mennyiben a kormány és mennyiben valami más, az szerintem egy nagyon érdekes kérdés. És az a helyzet, hogy ez a kormány úgy működik, amilyenek mi magunk vagyunk. Tehát, hogy elkezdenek felmenni az energiaárak magasra, meg infláció van, hihetetlen, ugye akkor még se háború nincsen, se semmi, se szankció, még elkezd felmenni, jaj, apu minket védjen meg. És akkor apu jön és megvéd minket, majd aztán kiderül az, hogy nincsen se tojás, se benzin, hogy akkor apu intézze el, hogy legyen. És akkor lesz, akkor meg annak örülünk. Ez egyfelől, ez részint a pillanat ugrálása, részint pedig ez a magyar paternalizmus. Ami ezzel a nagyobb gond, hogy ennek az ellentetje, a túloldala, a kritikája is ilyen. Hogy egyfelől megírjuk, hogy úristen, drágul minden, meg úristen, hogy mennek fel az energiaárak, apu rosszul véd meg minket, majd úristen, kimegyünk körbenézni, hogy nincsen tojás, meg nincsen benzin, mert semmi se jó, és Isten igazából nincsen egy olyan következetesség, amihez te mérnéd a kormányt, hogy miben csinál ő jót vagy rosszat, hanem hogy az a benyomásod néhány
következetes embert lesz számítva, Bokros Lajos például mondhatja, amit mond, mert mondja jó ideje, meg még egy páran Bauer Tamástól Surányi Györgyig, de nincsen olyan az a benyomás, hogy a kritika, és itt most nem az ellenzékről beszélek, hanem a sajtó, magyar értelmiségiek, azok meg egy ellenaput akarnak. Nem Orbán aput, de aki ugyanígy rángatja egyébként a kormányt, csak kevésbé büdös a lába, amivel rálép. Szóval ezek vagyunk mi. Nagyon örülök, mert most kicsit meg tudom fordítani ezt a dinamikát, amit hosszú idő során, vagy hosszú ideje működött, hogy mindig az András mondta, hogy amit én mondtam, az már nem, azt, nem, hanem azt mondja, hogy azt ő már mikor megmondta. Ja. És ez az apu dolog, ez az apu vedd meg nekem a várost, és a magyar társadalom és a NER kapcsolatáról, én nagyon régóta beszélek, hogy nagyon örültem, hogy ezt most én éreztem azt, hogy ezt már mióta mondom, és most a Hont András is kimondta, mert tényleg van egy ilyen jelenség, de itt most én annyiban fölmenteném a magyar társadalmat, hogy szerintem itt mindenki csak kapkodta a fejét ennek az egész benzinár kérdésnek az ügyében. Ott meg Zolinak van igaza szerintem, hogy nagyon másképp ezt nem lehetett megcsinálni. Tehát most itt lehet kritizálni, hogy ezt 21.45-kor kimegy a közlemény, 22.30-kor meg sajtótájékoztató, 11-kor meg törvényi erőre emelkedik, de ezt másképp nem lehet megcsinálni. Ez a helyzet, és szerintem igazából amit izgalmas az az, hogy a kormány kommunikációjában volt két alappillér, ami a két ilyen teremtés mítosz, ami azt mondta, hogy ezért vagyunk mi kormányon. Vagy legalábbis ez a mi igazi erőnk. Az egyik az a rezsi volt, hogy olcsó rezsit tudunk a magyaroknak adni, most az elmúlt egy évben pedig, hogy még olcsó benzint is tudunk adni az embereknek. Általában vannak árstoppok, tehát nem csak a benzin, szerintem fontos azt mondani, arról beszélni, hogy mi lesz a sorsa a több ilyen árstoppok. Persze, így van, csak hogy ezek közül talán igen, az árstoppok is fontosak, akkor három is volt, de hogy a két legfontosabb azért mégis a rezsi volt, meg igen, a benzin. És hogy most ez a két tartó pillér a kommunikációnak, ez lényegében elvesz. Kikerült a képletből, a kommunikációs képletből, és nem véletlen, hogy Orbán Viktor legalább az egyiket próbálja menteni, és azt mondani, hogy amit a MOL-tól most majd elveszünk forrásokat, azt a rezsivédő alapba fogjuk menteni. Ugye egyrészt az a kérdés, hogy mi eszkalálódott, mert a hiány... Hát azt, hogy nem lehetett kapni, és igen, csak másfelől viszont az az ár, ami most a kvázi piaci árként, mert ugye a MOL-nak van ilyen szempontból bejelentett ára, a többieknél szabad árképzés van, az az ár, az viszont lényegesen alacsonyabb annál, mint amikor a teteje volt ennek. 800 forint fölött is jártak ugye az üzemanyagok, most pedig 600 valamennyi mind a kettő, ami lesz. De én fontosnak tartanám, hogy ennek a tartalmáról is beszéljünk, mert ugye Orbán Viktor most megpróbálja megmagyarázni utólag, amiről eredetleg is beszélni kellett volna, hogy nem lehet mindenkinek általánosan olcsón adni dolgokat. Én ezért hoztam fel a többit, hogy én ott sem tartom ezt helyén valónak, és most utólag próbálja azt mondani, hogy jó, ezt mindenki kifizeti, de majd a másik útvonalon, meg majd azoknak, akiknek szüksége van, arra visszajön. Mire gondolok? Hogy én nekem nincsen autó. Én azt nem mondanám el, hogy én mire gondolok. András, rólad ezt mindenki tudja. Neked ez a szereped. Volt annak idén a Kretén magazinban egy karikatúra sorozat is ezzel kapcsolatban. Szóval... Régi szép idők, ugye? Következő a helyzet. De kamaszkorom igazából ezen a két terméken, a Kretén magazinon meg a Magyar Narancson alapult, azért vagyok ilyen. Szóval, hogy... Műveltségünk alapjai, ja. Igen. Szóval, hogy a következő helyzet, én nekem nincsen autóm, soha nem is volt. Ugyanakkor az adómból támogatták azt, hogy Sebestyén Balástól, Semjén Zsoltig, mindenki, aki erre nem szorul rá, ő is olcsóbban tudjon, kifejezetten a piacjánál sokkal olcsóbban tudjon benzin tankolni az autójába. Még ezt mondom, ami nekem nincs is. Ahogy azt se tartom, helyén valónak, hogyha nem tudom, Várkonyi Andrea leugrik a boltba tejért, akkor megint csak mindannyiunk adóbefizetéseiből azt féláron tudja megvenni ahhoz képest, mint amennyibe kerülne. Szerintem ez nem oké. Normális esetben kifizetjük a dolgokat, amibe kerülnek, és a kormány szerét ejti annak, megkeresi a módját annak, hogy aki rászorul, azt egyéb módon támogassa ebben a tevékenységben. De figyelj, szerintem, hogy alapvetően általában igazad van az árstoppokkal kapcsolatban. Igazam vagy igazad? Igazad van az árstoppokkal kapcsolatban. Egyébként, ha autód nincs, bicikli tudok kölcsönadni. Nagyon kedves vagy, igen. De abban meg szerintem a Gábornak van igaza, és akkor most hadd legyek én a bölcsrabbi, ezúttal nem öltöztem pártitkárnak, hogy ennyiben ez tényleg egy rendkívüli helyzet. És én sem ebben a konkrét helyzetben akartam a magyar társadalmat
ekézni vagy mondani, hanem a rendkívüli helyzetekhez sem tudunk máshogy viszonyulni, mint egyébként minden máshoz. Sőt, olyankor még inkább fellépnek azok a reflexek, ahogy hozzáállunk a dolgokhoz. Valaki minket védjen meg, valaki, aki nagy és hatalmas. És hogy ezzel kapcsolatban nincsenek igazából alternatívák. Tehát az a helyzet, hogy most is miközben ezt az adást felvesszük, meg valószínűleg akkor is, amikor lemegy, éppen a fővárosban lesznek tüntetések. És olyan tüntetések, amelyek politikai szempontból kikerülhetőek. De hát azért az a világ vicce, hogy amikor napokig nem lehet üzemanyagot kapni egy országban, amúgy se tudnak eljutni A-ból B-be, akkor ne sétáljanak már ki a saját városok főterére, és ott ne kezdjenek el ülősztrájkolni. Ez azt jelenti, hogy az alternatíva teljes hiányát jelenti, mert igazából nincsen miért. De hát, hogy ebben a helyzetben nem volt mindent elsöprő népharag az országban, hát ez tényleg röhely. Ebben lehet, hogy van igazság, hogy volt egy ilyen tervezettség az utolsó napokban, hogy akkor hagyjuk ezt az egészet addig eszkalálódni, amikor már a benzinkutaknál sorban állók maguk követelik az ársapka megszüntetését, de én összességében azt a dinamikát éreztem, hogy Orbán Viktor nem akarja elengedni ezt az egészet, hiszen egyébként mentalitássá, ugye mert lehet, hogy már annyira jött szembe a valóság, hogy nem tudott mit csinálni, de én nem érzem ebben most, nem érzem általában érzem a Fidesz lépéseiben a tervezettséget, de én most itt azt érzem, hogy egyszerűen a végén már Orbán Viktor még belátta, hogy nem tudok már mit csinálni, kénytelen vagyok elengedni, szerintem nem volt itt tervezettség, és ilyen szempontból ez azért fontos hír, mert ez azt mutatja, és most már talán nem először, hogy van a kormány kommunikációja és stratégiája tekintetében egy olyan változás, ami eddig nem volt. Tehát eddig meg tudták tervezni legalább a következő pár hónapot. Tudták a pár hónap pillanatát uralni. Most már úgy tűnik, hogy ez sem. Szerintem volt ebben tervezettség, hiszen hát mindenki tudta, hogy előbb-utóbb ez kimegy, meg kellett teremteni azokat a feltételeket. Igen, valóban, hogy az emberek maguk követelessék. Egyébként itt van a kiváló példának, tehát volt erre egy nagy tapasztalat, amikor az emberek elkezdték maguk követelni, hogy otthon maradhassanak és szájmaszkot hordhassanak. Ilyen értelemben rájöttek, hogy az emberekkel bármit lehet követeltetni. Én szerintem az egész, amikor szerintem így fátunnak veszünk... Kettője hét volt, csak ezt ne keverjük össze a saját buborékunkat a tényleges társadalomban. Hogy az árak emelkednek, hogy folyamatos infláció van, folyamatosan iszonyatos csapásokat kapunk, akkor egyszerűen felülünk egy mítosznak. Az, hogy az áraknak folyamatosan emelkednie kell, és folyamatos inflációnak kell lenni, mert a kormány tényleg úgy csinál, mint a régi viccben az NDK babakocsi gyárba dolgozó munkás, aki az akar lopni magának egy egész babakocsit, és akárhogy rakja, mindenképpen harckocsi jön ki belőle. Tehát ez a kormány bármit rak, nem csak ez a kormány egyébként, de ez a kormány szembetűnően, ez jön ki belőle, számíthattunk rá. Az, hogy most... Én úgy gondolom, megágyaztak ennek a történetnek, pont azért nem december 31-ig elhúzva, hogy most egy ilyen nyugisabb periódus van, arra számítanak, szerintem inkább ez van benne, amit én mindig elhisznek, és szerintem ez már nem fog működni, vagy őszintén remélem, hogy nem fog működni, hogy a karácsony az ilyen karácsonyi béke, akkor még az első világháború is megáll egy pillanatra, és most az emberek majd elfeledkeznek erről a történetről, nem fognak. Hát akkor szándékosan hagyhatták így az utolsó napokra ezt a fajta kérdést? Az nem kérdés az utolsó napokra. Én azt mondom, hogy az utolsó napok előttig viszont nem volt terve erre. Én nekem ez az álláspont. De arra lehetett számítani, hogy akkor előbb utóbb lehet. Lehetett számítani, de én azt gondolom, hogy Orbán Viktor ebben a kérdésben, mint néhány más kérdésben, a lehetett számítani ellenére ment a politikájával. Hernádi Zsolt már nyáron, ha jól emlékszem, amikor augusztusban azt mondta, hogy ez előbb-utóbb be fog következni, erre lehet számítani. Ez nyilván volt, ezt mindenki, csak ezt mindenki, volt ezt mindenki tudta, hogy be fog következni, csak itt most egy kicsikét hadd világítsak rá arra, hogy mi is az érzékelések közötti különbség van. Amiről te beszélsz, az egy jó példa, mármint, hogy az emberek maguk követelik, hogy meg legyen vonva a saját személyes szabadság guk, és hogy maszkban ücsörögjenek otthon, de ez a teljes társadalomra vetítve, ez 2 hét volt, nem volt több. Amit te érzékelsz, vagy erősebben érzékelsz, az egy buborék, amelyik tolta még 2 évig. És a kettőt nem kell összekeverni. A Fidesz, és ezért végül is mindegy az, hogy tudatosan, kifundált módon, teljesen ütemterv szerint hajt végre egy kommunikációs menetrendet. Hát meg egy laza áremelést, ami vagy csak követi az eseményeket és jól reagál, mert az van mögötte, hogy
ezért van nyerő helyzetben a Fidesz, mert a teljességet, a teljes társadalmat, az, hogy ennek az országnak milyen a mentalitása, apu, amiről beszéltünk, ő ismeri, ismeri jól. Itt félremérte szerintem, tehát amivel nem számolt Orbán Viktor, szerintem az apu nem számolt azzal, hogy a gyerekek, hogyha olcsó a benzin, akkor Black Friday-t csinálnak a benzinkutakon. Tehát, hogy figyelj, azzal nem számolt, hogy permanens Black Friday volt. Minden gazdasági szakember megmondta, hogy így lesz mindenki. Hány olyan döntés volt az elmúlt 10-valahárhány évben, ahol a minden gazdasági szakember, nem tudom ki egyébként ki a minden gazdasági szakember, tehát egyszer szeretnék vele találkozni, azt mondja, és Orbán Viktor mégis az ellenkezőjét teszi. Mondom, Hernádi Zsoltot idéztem például, mint az egyik legilletékesebbet, aki hónapokkal ezelőtt ezt mondta már. És Hernádi Zsolt és a MOL teremtett egy olyan helyzetet, ahol apunak be kellett látnia, hogy az nem fog menni, hogy a gyerekek Black Friday-eznek a benzinkutnál. Hernádi Zsolt ezen a sajtótájékoztatón azt is elmondta, hogy ezügyben politikai döntés születik, ami egyébként szerintem helyes, tehát az ország irányítása politikai döntések mentén történik. Megkérdezzük az egyik érintett, tehát az egyik szakembert, Hernádi Zsoltot, aki azt látja, hogy mennyi olaj, mennyi benzin, milyen áron van. Megkérdezzük a másik érintettet, aki azt tudja, hogy az emberek hogyan jutnak el munkába, iskolába, egyéb módon. Ezek között kell egyensúlyozni. Az utolsó napokban már látszott, hogy egész egyszerűen ezen az áron nem fenntartható ez az egyensúly. És csak még egy dolog, az Ági nem véletlenül kérdezi mindig azt, hogy áremelés. Valójában nem áremelés történt. Tehát nem az volt, hogy valami ennyibe került, és hoztak róla egy döntést, hogy megemeljük az árát, hanem megszüntettek egy helyzetet, egy ár... Ez nagyon fontos, amit a Zoli mond, csak egy mondat, mert hogy szerintem a boltokban lévő áremelkedésben már bele volt kalkulálva ez. Tehát most nagyon kíváncsi leszek arra, hogy a boltokban tapasztalt árakra fog-e további infláció, tehát árnövekedés szempontjából hatni a benzinár növekedés. Én nem vagyok az a gazdasági szakember, de hogy én azt érzem, hogy nem. De egészen tehát, biztos, hogy fog. Minimálisan lehet, de szerintem nem lesz. Vannak, hogy megmagyarázzák, hogy jaj, nem azért van. Tehát így, dehogy nem. Hát igazából láttál te már olyan áremelkedés tendenciát, mert nem inflációról beszélünk, tényleg a hétköznapi tapasztalatról. Igen. Ilyen értelemben igazad van technikailag. Már megint bementél a boltba. Kétszer elmegyek a boltba, és elmesülnöm, hogy áremelkedés van, és láttál te már olyat, hogy ez viszájára fordul? Mert nem mondtam. Lehet, hogy magasabban, lehet, hogy laposabban. Ebbe igazad van, csak lefelé nem fognak menni az árak. A kérdés az, hogy fölfelé, tovább fölfelé mennek-e, és én azt gondolom, hogy talán nem, ettől csak egy ilyen wishful thinking, de hogy egyszerűen arról van szó, hogy a benzinár emelkedést, a majdani benzinár emelkedést, éppen azért, mert már az összes szakember ezt mondta, az árakba belekalkulálta a piac. Nem tudom, Gábor, én azért már sok évet lehúztam ebben az országban, nekem azért általános tapasztalatom az, hogy egy bolgár hidegburkoló valahol köhög egyet, akkor Magyarországon emelkednek az árak és zuhan a pesti tőzsde. Szerintem azért bármilyen... Meglátjuk. Akkor hagyd mondjak friss inflációs adatok, mert kijöttek, bocsánat, csak ide kapcsolódik a KSH-nak az adatai, hogy ugye 22,5%-os az infláció, az élelmiszereknél 43,8%. Ez még a benzinár. Ez még előtte. Hát igen, azért majd most várjunk egy-két hónapot, és meglátjuk, hogy a legmagasabb infláció most az egyetlen dologra, amit már Hernádi Zsolt szóba került meg az egész. Én sem, tehát önmagában a mindenféle hatósági áras beavatkozás, hogy általában elviekben ellenzek. Természetesen nem vagyok doktrinér, lehetnek kivételek, de valóban nem jó az a helyzet, amiről az Oli beszélt. Tehát, hogy mindannyiunk adójából, vagy mindannyiunk keresményéből dotálnak mindenkit, mindenféle különböző méltányossági szempontok figyelembe vétele nélkül. Viszont azért itt van egy olyan vállalat, amelyik egy energiaválságos helyzetben eszméletlen profitot halmoz fel. Szankciós konjunktúra. Így van, és most ezen a helyzeten is keresni fog. Szóval az a fajta rendkívüli beavatkozás, hogy az így megterem, például az előállításban bekövetkező ott van egy ilyen árszakadék, amin a MOL például nyer, erről szólt az extra profit adó nyári bevezetése. De ezen most még fog. Szerintem ez egy olyan rendkívüli beavatkozás, ami indokolható. Szóval az azért nem járja, hogy van egy ilyen helyzet, és akkor egy vállalatnál ennek az összes előnye felhalmozódik. Hát akkor várjál, van egy sokkal nagyobb vállalat, ami ebből egyébként
és bármiből profitál, az pedig a magyar állam, ami most már egy vállalkozásként vagy egy vállalatként fogható fel. Tehát mikor a tényleg ilyen sápogó kis madárkáként írod le a magyarokat, ugye a népet, vagy mit tudom én, az átlag embert, aki várja aputól a kaját, akkor azért egy olyan szituációt írsz le, ahol apu ugye azt ígéri, hogy ti odaadjátok nekem a zseppénzt, ugye fordítva, nem én adom nektek a zseppénzt, hanem ti adjátok nekem, és abból majd lesz kukac. Én hozom a kukacot, ezt biztosítom. Apu nem hoz kukacot, a zseppénzünket meg ellopja. Tehát ilyen értelemben az elvárásaink nem az elvárásainkkal van a gond, hanem apuval. Ebben hadd tegyek bele számokat, csak mert tök fontos. Megdicsérve először téged a nyelvújításért, a sápogó kifejezés még soha szerintem nem hallottam. Van ilyen, de lehet, hogy most. Akkor is szép, akkor is szép. Csipogó és a tátogó között való félúton, de hogy 27% az áfa ezeken a termékeken, plusz visszaállt az eredeti jövedéki adó is, ami korábban volt. Tehát, hogy ebből is lesz egy bevétel az állam felé. Viszont magánhasználatú gépjárművekről beszélünk. Tehát, hogyha nem lesz a boltokban áremelkedés, az többek között azért van, mert amivel oda szállították, az már eleve teljes áron tankolták azokat a ezeket, tehát egyetlen dolog maradt, és nem tudom, hogy hazavisznek ezután, hogy ezt mondom, a taxisoknak nem lesz jó, mert ugye ők eddig a kedvezményes... Viszont akkor nekem van egy javaslatom arra. Csak még egy dolog, hogy a magánjellegű gépjárműveknél szerintem eddig is belekalkuláltunk olyan dolgokat, mint például a parkolási díj, amit fizet senki, az, akinek autója van, és éppen oda ment. Tehát én azt látom, hogy ebben az esetben is ennyibe kerül a benzin, ami nagyon rossz, de rajta van a döntés lehetősége, hogy mit fizet ki és mit. De azért az áremelkedéseknél, tehát megint csak azt mondom, hogy technikailag többé-kevésbé ilyen értelemben igazad van, a magánhasználattal, illetve azzal, hogy eddig sem volt. Tehát ennek nem kéne feltétlenül ilyen mértékig megjelenni, meg fog jelenni, mert egyszerűen pszichikai hatás is van. Tehát nálunk, most megint nálunkozom én is, ugye bármi történik, megrebbenti a darázs a szárnyát, akkor áremelkedés lesz, ahogy az András is mondta, ilyen értelemben is bele lesz kalkulálva az egész. De jegyzem meg, az is áremelkedés, nekem áremelkedésként érem meg, hogyha el akarok menni a szomszéd faluba, a Tescóba, akkor drágább a benzinem. Csak egy nagyon jó hírrel menjünk a reklámra, mert közben nézem a közösségi médiát is, és miközben mi erről beszélünk, Márki-Zay Péter posztolt róla, hogy végre eljutott megint a román nyelvtanfolyamra, amire jár. Na, azt hiszem, hogy köszönöm, Zoli, hogy átjutottad nekem, mert hogy innentől kezdve csak egy dolgom van, hogy lezárjam a műsornak az első részét, viszont folytatni fogjuk, nem is akárki lesz a téma a következő rész elején, Matolcsy György kijelentéseivel fogunk foglalkozni, így már is folytatjuk. Folytatjuk már is a műsort, és azt ígértem önöknek, hogy Matolcsy György kijelentéseivel megyünk tovább, mert hogy finoman szólva is, hát szokatlanul éles kritikát fogalmazott meg a Gazdasági Bizottságnak az ülésén a Nemzeti Bank elnöke. Hát például olyanokat mondott, hogy szembe kell nézni azzal, hogy a magyar gazdaság válság közeli helyzetben van. Ha Magyarország folytatja ezt a gazdaságpolitikát, nem hajt végre kétharmados fordulatot, elveszíti ezt az évtizedet, stagnálás, stagfláció következik, és hogy az inflációról is beszélt, 2021 második felében kezdődött az energiárobbanás, amit a magyar infláció 80%-át okozta, a háborús infláció sem úgy működik, ahogy ezt a kormány kommunikálja, szóval jó néhány olyan tényleg kommunikációs sarokpontnak neki ment gazdaságpolitikai vonatkozásban, ami hát finoman szólva is meglepő ebben a helyzetben, úgyhogy kezdjük akkor megfejteni, hogy mi lehet ennek a hátterében, miért mondta ezeket, és ugye nyilván a magyar gazdaságpolitika egyik meghatározó szereplőjéről beszélgetünk, tehát éppen amikor készültem a műsor, úgy belegondoltam, hogy mondjuk Varga Mihály ilyeneket mondana, hát akkor igencsak felkapnánk a fejünket, miközben hát nagyjából hasonló kaliberű személyiségekről hát van szó. Szóval már olyan értem, hogy meghatározóak. Ez már azért a Matolcsy nem egyszer csinálta, amikor mondott. De ilyeneket ebben a helyzetben, ilyen Varga Mihállyal összevitatkozott a úgy mondjam, a plénum előtt. Egy, hát azt nem mondanám, hogy jó zsaru, rossz zsarut játszottak el, mert nehéz eldönteni, hogy itt most ki a jó zsaru, rossz zsaru, két zsaru beszélget. Két zsaru, aki látszólag az... Semmi sem csak műsor, és ugyanakkor meg minden műsor. Tehát ilyen értelemben valóságos dolga. A Matolcsy egyfajta udvari bolondként funkcionál. A Matolcsy egyáltalán nem bolond, jegyzem meg. De eljátsza ezt a szerepet, és kiváló hitelességgel játsza el, aki időnként oda mondogathat igazságokat. Már-már a kis összödi beszédjeit mondja a kormánynak, ilyen picike kis összödi beszédeket, de ugyanakkor, hogyha lefejtjük a dolgot, és belenézzük, hogy mit mondott a Matolcsy, akkor valójában nincs ebben semmi radikális. A magyar gazdaság
gazdaság válság közeli helyzetben van. Ugye nincs válságban, válság közeli helyzetben van, még nem vagyunk válságban. Még elkerülhetjük, hogyha most átgondoljuk a dolgot, akkor nem lesz semmi baj. De a kormány meghatározó szereplői pont az ellenkezőjét mondják. Ők is azt mondják, nem, csak másként kommunikálva, de ugyanaz hangzik el mindig, hogy körülöttünk válság, mindenhol válság, mi tök közel vagyunk hozzá, de el fogjuk kerülni, mert megtesszük, amit megtehetünk. A Matolcsi is ezt mondja, csak ő ilyen önostorozó módon Nem, szóval abban igazad van, hogy az első híradások erről némileg más keretezéssel történtek, mint hogy maga az egész parlamenti bizottsági előtti beszéd elhangzott. Én voltam olyan szerencsétlen, és végighallgattam ezek után az egészet, hogy azért tudja. Például a kokáért nem azt mondta Matolcsi György, hogy 2010 után nem hoztuk meg a jó döntéseket, és 2020 után meg rossz döntéseket hoztunk, tehát nem önostorozás van benne. Ő mindent jól csinált, ő azt mondja, hogy nem hozták meg 2010 után a megújuló energiaforrásokra vonatkozó saját minisztériuma által előterjesztés. Ő akkor is jól csinálta, de ezt nem fogadták el. Ezt az egy döntést nem fogadták el, vagy nem hozták meg, és ez baj. Ő magáról nem mondott semmit. Térjünk majd vissza a tartalmi kritikájára, mert egyébként szerintem is van olyasmi, amiben igaza van, de hogy ő egy jegybank elnök. És azért mondott, nem az, hogy válság közeli, mert azért mondott karcos dolgot, azt mondta, hogy Magyarország a negyedik, ötödik legsérülékenyebb gazdaság. Most az a helyzet, hogy 2011-ben, amikor a magyar gazdaság tényleg nagyon-nagyon ilyen penge élen táncolt, és Simor András volt a jegybank elnöke, akit ezért meglehetősen durva támadásnak vetett akkor alá a kormány sajtó. És pontosan tudta, hogy amint lejár a ciklusa, neki a NER-ben nem lesz maradása, nem lesz pozíciója. Ennek ellenére pontosan tudta azt, hogy egy jegybank elnök mit mondhat. Volt annyira fegyelmezett, hogy ebben a nagyon kényes helyzetben végigcsinált, amit a dolga. Ilyet nem mond egy jegybank elnök, még akkor sem, ha igaza Igen. van, mert a másnap bedönti a forintot, és ehhez képest, bár a forint gyengült, hogy Matolcsi Györgyöt a piacok mennyire beáraszták, nem az történt, hogy akkor onnantól kezdve mindenki elkezdte dobálgatni a forint kötegeket, és szórta szerte szana. Ezt egyébként hozzáteszem, ezt Orbán Viktor magának választott a szagolja. A Péterrel úgy tűnik, hogy ebbe az adásban az lesz köztünk, hogy a tervezett, én meg a nem tervezett álláspontot fogom képviselni, szerintem itt most Django elszabadult. Tehát a Matolcsi Györgynek voltak korábban is ilyen fura kormánykritikus mondásai, de itt ez most, egyébként majd, hogy miért mondta, az egy külön topik. Hogy szerintem ez egy személyes konfliktus inkább, ami ennek az egésznek a hátterében áll, ami még szomorúbbá teszi a történetet, mert én azt szeretném kiemelni, amit az András mondott. Egy nemzeti bankelnöknek, egy jegybankelnöknek az a rémálma, hogy jön egy gazdasági ügyekkel kapcsolatban befolyásos személy, kiáll, és elkezdi ostorozni a gazdaságot, és a forintot, és a gazdaság sérülékenységet. Ez a rémálma egy jegybankelnöknek. Szóval jön Matolcsi György, és önmaga rémálmává válik. Tehát, hogy ő lényegében óriási felelőtlenséget követett el, vele gondoltok azzal, amiket ott mondott. Mert persze, nem szeretjük azt, amikor a politikusok, vagy akár a állami, vagy egyéb fontos tisztviselők bullshiteket mondanak, meg blabláznak, de ebben a szituációban, azért valljuk meg őszintén, Matolcsi Györgynek pontosan ezt kellett volna tenni, és nem azt, amit tett. Miért az ellenkezőjét tette? Hát ez a nagy kérdés, és szerintem ennek személyes okai vannak, hogy ő át akarja magát menteni a NER-en túli világra, vagy csak a mandátumát akarja meghosszabbítani, ugye, amire kapcsolatban azért voltak hírek, hogy esetleg ez is fölmerület, azt nem tudom, de ez szerintem egy óriási felelőtlenség volt. Van egy személyes ellentét közte és Nagy Márton gazdasági miniszter között, és annyira nagyvonalú, annyira emelkedett, annyira felelős személyiség, hogy ettől képtelen elvonatkoztatni. Na, én nagyon, tehát pedagógiai jelleggel ritkán szoktam a Hont Andrásnak igaza volt topikot kinyitni, de most itt ez a helyzet, mert hogy az András ugye csinált egy mémet ezzel kapcsolatban, amiben a 2026-os előválasztás jelöltjei közé ajánlott a Matolcsi Györgyöt, mert ilyenkor szokott az lenni, hogy a kiábrándult fideszesek megszólítása érdekében, legyenek olyan kormánypártiak, akik valami kritikát fogalmaztak meg, és vicces volt azt látni, hogy eközben az általad említett, sőt, általad is említett ügyben az MSZP elnöke feljelentést tett, mert ha bárki tudhatta azt, hogy Matolcsi miket fog mondani a bizottság előtt, és számíthatott arra, hogy ez meglódítja a piacokat, elég jól lehet vele keresni. És nézem a Komjáti alatt a kommenteket, és hogy nem most kéne azt kritizálni, aki végre neki ment a kormánynak, ezeket kéne megbecsülni, és hirtelen Matolcsi György egy tiszta tekintetű gazdasági szakember, aki elkezdenek körbenyalni. Miközben, ha valaki ellenzékét meg kéne dicsérni, a másik szokatlan, amit most teszek, az Tordai Bence, aki végre azt csinálta, ami értelme. Hazudott egyet például. András, a tartalmi kérdés az egy
másik fele ennek, és arról is fontos beszélni, de az, hogy valaki egy bizottságban végre nem ezt a rihi-röhö részést nyomja, hogy végre nem az van, hogy akkor itt izé... Dehogy nem azt nyomja. De András, kijött, kihozott információkat, amiket... Ez nem információkat hozott, kérem, hanem egyszerűen a saját torzításán keresztül, tehát ő még rápakolta egyet a Matolcsira. De mi volt az előző bizottsági ülésen, vagy mi volt az előző meghallgatás? Az önmagában nem nagyon kellett rápakolni, önmagában szerintem elég volt, amit Matolcsi ott mondott. Tehát ez, hát most mondom, hogy effektíve tényszerűen nem igaz dolgok jelentek meg az első iradásban. Igen, igen, de az önmagában is, hogyha nem jelentek volna meg, a sajtó, tehát te vagy inkább a sajtóba jártas, mint én, de azért én még azt gondolom, hogy amit most rátettek a Matolcsi nyilatkozatra, az nem volt nagy bűn ahhoz képest, mint amit Matolcsi ott mondott. Tehát azért olyan súlyos dolgokat mondott jegybankelnökként a parlamenti meghallgatásán, amit mondta, hogy mennyire sérülékeny, ez a mondat, amiben szerintem maximálisan egyetértünk. Csak András, ő beleszellentette a réteslisztbe, és talán neki kell majd megvédeni a forintot, aminek a gyengüléséhez ő járult hozzá. Egyébként szerintem hagyjuk már tényleg az ellenzéki közélményt, bánom már, hogy ez a mémet ismer, hogy nem ezt akartam. Itt nem ez a lényeg, amiről az előző témánál beszéltünk, hogy a sajt az értelmiség, és nem tudom, hogy viselkedik. Tehát mihez mérjük a cselekedetet? Mi, ami jó, hasznos, mi az, ami nem, minek mi a következménye. És akkor igen, az van, szerintem az MSZP-s Komját Imre helyesen járt el. Ez a lényeges. Ilyet nem csinál egy kormányhatalom. Ilyet nem csinál az a hatalom, amelyik nem csak a kormányhatalmat birtokolja, de kinevezi a jobb kezét jegybankelnöknek. Ez igen, ez van. És ehhez képest az MSZP pótcselekvést csinál, mondják az elvben az államigazgatást, a gazdaságot, a nem tudom mit jól ismerő emberek, és bezzeg mindegy kicsoda, aki magának, mit tudom én, ellopott tollakból akar népszerűséget szerezni 10 éve, mutatják, na a követendő példa. Miközben a létehazugság, mert ugye azt mondja, hogyha majd ez a fő problémája az országnak, nem ez, és hogyha majd mi jövünk, akkor nem ilyen lesz. De ilyen, mert ugye politikus, tehát ugye valami üzenete van. Van valami funkciója, de annak nincs a funkciója, hogy kis videókkal folyamatosan kiállok, és ezért 100 000 forintos balhékat lelepőzett. Hadd folytassam innen csak egy nagyon rövid gondolattal, ugye azt látjuk, hogy a kormányban szinte minden álláspont, vagy minden ügyben, minden témában van egymással versengő két álláspont. Nagy Márton Matolcsival, Lázár Rogánnal is tudunk még ilyen párosokat mondani. És az a helyzet, hogy az a tragédiánk, hogy ide-oda rángatják a kormányt ennek mentén, bár időről időre kikristályosodik valami álláspont, én nagyon bánom, hogy annak idején a Pokorni-Hoffmann csatában Hoffmann Rózsa nyert. De a másik gond is az, vagy a másik gond meg az, hogy ennek az ellentételezése az csak a sima tagadás, meg Matolcsi György, vagy bárki másnak a föltisztelése. Tehát, hogy ha nem így csinálnánk, ahogy Matolcsi György, akkor hogyan? És erre sincs igazán válasz. Igazából ebben a történetben most a Matolcsi nem mondott semmi konkrétat olyan értelemben, hogy csinálná, vagy hogy kéne csinálni ezeket. De nem mondott. Ezek abból a szempontból nem konkrétumok, hogy ezeknek politikai, gazdasági következménye lenne. Ez ilyen értelemben szerintem tényleg csak showműsor volt. A kormányrángatás is többnyire csak showműsor, bár mindig valós ellentétek és valós érdekek állnak mögötte, ami egyébként azt prezentálja, hogy ebben a kormányban ugye el lehet mondani az ellenvéleményeket is. Az ellenvéleménynek súlya van, a jegybanki függetlenség és a jegybankelnök is elmondhatja, tényleg egy látszat, egy díszlet, és akkor azt lehet mondani, hogy de hát kérem, ez nem jogállam. Majd, hogyha lesznek követke, ha kirúgják Matolcsit, akkor egy másik történet, de szerintem nem fogják. Szerintem nem jogállam, tehát nem jogállamnak az a definíció, hogy Matolcsi Györgynek megvan a szólásszabadsága, tehát ezért vannak még. Számomra nem ez a definíciója, de bizony az ellenzéki közönségbe beszél. A Gábort aztán majd elmondom az élet, amit akarom. Majkát rakja, úgyis hívják Bödöcsejére, és Matolcsit rakja most így be kiábrándult fideszesnek. Ilyen értelemben van egy showműsor a jogállamról, mert ezzel, hogyha Matolcsit elfogadjuk most hirtelen egy ilyen jó megmondó embernek, hirtelen azt mondja, hát nem is olyan rossz szakember, sőt, akkor ezzel tulajdonképpen a jogállamiságot is elismeri. Ez egy igazi kultúraváltás lényegében. Hogy hozzak be egy másik szempontot, elhangzott többször itt már a Nagy Mártonnak a neve. És én őt hoznám be, ugyanis az elmúlt évtizedben
vagy több mint egy évtizedben arra épült Orbán Viktornak a gazdaságpolitika, hogy volt egy tandem. Matolcsy György és Varga Mihály között. Ugye volt a látnok, a vizionárius, a proféta, az innovátor, és volt az ügyvezető, menedzser, higgadt, könyvelő. A könyvelő típus. És ez a kettő között néha mókás, néha izgalmas, néha unalmas párharc zajlott, de ez kialakított egy ilyen viszonylag harmonikus egyensúlyt, ami azt gondolom, hogy az egy jó műsor volt. És szerintem ebbe a harmóniába gázolt bele Nagy Márton, akiről keveset tudunk, vagy relatíve keveset tudunk, de amennyit itt tudni lehet, vagy amennyit én látok, az az, hogy egy kimagasló szakmai tudással rendelkező, de valami borzalmas szociális képességekkel rendelkező személy, aki mindig konfliktusokat hagy maga után. Tehát ő ezt a bravúrt is végrehajtotta, hogy egyszerre utálja Varga Mihályt oda-vissza, vagy utálják egymással Varga Mihály egymást, és Matolcsival is. És most ebben a párhuzamban ez az ő szerepét én szeretném... Isteni ember Orbán Viktor. Tehát az ő szerepét azért szeretném kiemelni, mert lehet, hogy Matolcsy Györgynek ennek az elszabadulása az már egy reflexió, vagy egy reagálás a Nagy Mártonféle stílus, aki behozott egy troll stílus ebbe az egészbe, és csak még egy mondatot engedjetek meg, hogy szerintem, mivel a válságot nem Matolcsy György kezeli most, vagy csak részben, és nem Varga Mihály, hanem sok szempontból Nagy Márton, azért ez lehet, hogy még Orbán Viktornak fájdalmas lehet, mert a válságkezelés az nem csak szakmai tudásról szól, hanem emberi kvalitásokról is, és amiben úgy tűnik, hogy neki vannak komoly hiányai, én azt gondolom, hogy zavar van. Tehát én nem tudom már azt, én még egyszer nagyon hittem, vagy hiszek abban, hogy a Fidesz szereti megtervezni a dolgokat, de most ez a Matolcsy Varga kontra Nagy Márton, ez már szerintem nem Orbán Viktor boszorkány konyhájából főtt ki. És az emberi tényezőknek is van jelentőség, ami erről a Gábor beszélt, szóval azért egy kormányban tudni kell együttműködni a többiekkel. Én nem gondolom azt, hogy Nagy Márton kezelni egyedül a válságot, szerintem ez a Varga Mihály vállán ennél több van. De egy kicsikét akkor azért mondanék pár dolgot a tartalmi kérdésekről is, ha már mondja meg, hogy mit kell csinálni, meg hogy egyáltalán körülbelül miről van szó, mi a konfliktusnak a lényege. Ezért figyeljük már meg azt, hogy az unortodoxia magyar pápája miket mond, milyen kritikákat hoz fel. A lehető legortodoxabb nézőpontból fogalmazza meg a kritikáit. Magas a költségvetési hiány, ársapka van, akkor még ugye volt, illetve az élelmiszeripar, a mezőgazdaság működése, az teljesítményhiányos, és az egyik legnagyobb kudarca a gazdaságpolitikának, hogy még mindig agrárország vagyunk. Azt természetesen a jegybank elnök nem fejtette ki az igazság minden részletét, vagy nem bontotta ki az igazság minden részletét, hogy ez ugye azt jelenti, hogy szerinte még mindig túl sokan élnek mezőgazdaságból, meg a feldolgozóiparból, és ki kéne onnan rugdalni egy jó csomó embert még, és a birtokokat még inkább koncentrálni kéne. Körülbelül ezt jelenti magyarra lefordítva, amit ő mond. De amit ő elmondott, ez egy ortodox, konzervatív gazdaságpolitika. Alacsony költségvetési hiány, nincsenek hatósági járak, és az a szektor, amely jóval kevesebb ember munkaerőt igényelne, az dolgozzon kevesebb emberi munkaerővel, ha el kell onnan költözni, akkor is. Körülbelül ezt mondja, aki magáról azt híresztelte, hogy ő az unortodoxiának az egy megvalósítósa a Közép-Európában. Szerintem egyébként ezekben van igazsága. Más kérdés, hogy szerintem is rendkívüli helyzet volt, tehát nem ilyenkor kell várni, a költségvetés hiány ne szabaduljon el, vagy ne legyen. Ja, és még egy dolog, amit az ikerdeficitről mondott Matolcsy, az is áll, de ezek kifejezetten ilyen bokrosiánus, neoliberális... Na, vártam, hogy kimondod a szót. Igen. Nem is csak Bokros János, a rendszerváltás környékén ugye Matolcsy tandemben volt Csillag Istvánnal sokáig, akinek ugye egészen más pályára lett, később SZDSZ-es gazdasági miniszter lett, aztán meg nagy, ugye Bokros Lajosnak lett a Sancho Panzája. De igen, szerintem ebből az következik, hogy Matolcsy György, aki általában szeret évszázadokra előre tervezni, és ezt be is jelenteni, az látja a lehetőségét annak, hogy bár most van egy válság, válságközi helyzetben vagyunk, de egyáltalán nem kizárt, hogy ez valamilyen módon a középtávon már beáll, mert jönnek uniós pénzek, mert nem lesz Ukrajna és Oroszország között egy háború, vagy nem olyan lesz, mint most, és akkor valamilyen irányba el kell menni. És ő szeretne bejelentkezni megint csak a maga víziójával arra a feladatra, hogy ezt megoldja. És nem teljesen más ez, mint az unortodoxia volt a tekintetben, hogy ott is nagyon hamar kiderült 2010-ben, hogy alacsony költségvetési hiányjal kell tovább menni, és az alacsony költségvetési hiány a Fideszre mindig jellemző volt. Tehát Orbán Viktor akkor érzi magát biztonságban,
valóságban, hogy a költségvetés kézbe fogja, annak a kulcsa pedig az alacsony költségvetés hiány, tehát hogy finanszírozható legyen. Ez idáig még oké is, csak itt azért volt másfél olyan év, amikor leállították a gazdaságot, és pumpálták bele. Egyébként az ismerőben szokatlan, hogy amikor egy jegybank elnököt kérdezik, akkor az idejének a nagy részét azt a költségvetésre fordítja, és költségvetési kérdésen, fiskális kérdésekre, és nem monetárisokra. Hát arról nem nagyon tud mesélni, hogy hogyan mentette meg a forintot, szerintem. Tehát az egy külön probléma, hogy ott van egy szerepzavar, tehát ő jegybank elnökként. Igen, például Ági kérdezte, mi következik ebből? Az következik ebből, hogy inkább arról beszél, hogy a másiknak hol büdös a szennyese, ahelyett, hogy sajátjáról beszélne. Hát azt, hogy fölmondja mondjuk a neoliberális krédót, tehát tényleg az unortodoxia apostola, akkor ez egyben egyrészt megmutatja ennek az unortodoxiának a felszínességét. Másrészt magyarázatot ad arra, hogy hirtelen miért fogadják ilyen nagy örömmel az amúgy neoliberális elképzeléseket valló ellenzékiek is Bokros Lajost, már ezért Freudian szólás. Matolcsi Györgyöt, hiszen ugyanazt a neoliberális krédót mondja föl. Harmadrészt pedig, nem tudom, tehát az egész műsorban a show elemet tényleg az adja, hogy a jegybanknak elvileg feltételezünk valami függetlenségét, és ezért így számon kérhetjük, Matolcsi elvileg ugye nem politikus, hanem jegybankelnök, és valóban... Ez egy független álláspont volt, csak nem az ő területéről szólt. Én azt mondom, hogy azért kérjük számon, mert úgy csinálunk, mintha a jegybank Magyarországon függetlenséggel bírna. A jegybank egy politikai végrehajtó szervezet a kormány kezében, valójában nincs függetlensége, éppen ezért egyébként jobban szól a zenekar most, per pillanat olyan értelemben már, hogy nagyobb a lángja ennek a történet. Én szerintem nem írhatod le ilyen monolit egységként azért a NERT. Ezzel mert vannak egymással küzdő kis bandériumok. Én nem olvasom ki egyébként azt tehát a Matolcsi által mondottakból ezt a neoliberális fordulatot Matolcsinál. Tehát ő szerintem egyszerűen személyes okokból kereste azokat a gyenge pontokat, ahol oda tud most szúrni a kormánynak. De személyes okokból akkor ez lehetett a hátterében? Én azt gondolom, hogy igen. És azért ez egyébként szomorúbb, mert ez azt jelenti, hogy amire az András talán célzott is egy fél mondatban, hogy személyes sértettségből, indulatokból kifolyólag egyébként a saját feladatát vagy feladatkörét lépte át, és saját magának okozott nehézséget, hát ő felel a forint árfolyamáért, és abban rúgott most bele. Tehát, hogy egy egészen fura harcművészetet mutatott be a parlamenti meghallgatáson. De várjál, egyetlen közbevetés, mert az András mondott egy érdekes dolgot, és ez egy picit elsikadt, hogy de ez nem igazán sikerült. Tehát a forint nem remegett akkor. Fél százalékos zuhanás volt, ha jól tudom, de nyilván most lehet ezt elemezni, hogy a sokkal kevés. Ha a Fedelnök mondana valami ilyesmit, akkor mi történne a dollárral, Hilo? És azért ezek az ingadozások a kétszer-háromszor megtörténnek, ami most erre megtörtént. Ebben is van igazság, de az meg akkor még durvább, hogyha Matolcsi György tudja, hogy én már akármilyen hülyeséget mondott, a kulcs se fogja a forintot érinteni, akkor meg az még rosszabb, gyerekek, amire itt kiukadunk. Csak azt akarom előhozni, hogy szerintem nem azért örül az ellenzék, mert az ellenzék felfedezte ebben a neoliberális beavatkozás lehetőségét. Az ellenzék nem is értette szerintem, hogy most pontosan ez neoliberális, vagy nem az. Egyszerűen, ha bárki rosszat mond Orbán Viktorról, azt megszeretjük. Persze. Annyira rossz állapotban vagyunk, hogy nekünk már az is elég, ha valaki mond valami rosszat, és 15 évig az ellenségünk volt, vagy az ellenfelünk, utána keblünkre öreljük, mert ennyire. Gábor, ezt mondtam, félreértesz, én nem azt mondtam, hogy most egy tankönyvi értelemben Matolcsi György átállt a másik oldalra, és innentől hirtelen ő neoliberális közgazdász. Nem. Csatogó léptekkel zárkózott fel ahhoz, hogy ő is mondjon valami rosszat. És egyébként milyen szemszögből tud rosszat mondani? Egyébként konzervatív gazdaságpolitika az a szempontjából. Vicc, hogy alapvetően, hogyha lefosztjuk a szöveget, a díszítményeket, a sallangokat a Fidesz gazdaságpolitikájáról, akkor egy igen erős rabló vénával rendelkező neoliberális gazdaságpolitikát látunk. Különösebben a sallangokat nem kell lefosztani, vagy esetleg a szociális sallangokat és a demagógiát az ellenzék álláspontjáról, ugyanezt fogjuk kapni. És most Matolcsi is elmondta ugyanezt. De szerintem nem szavakban, mert egyébként hatósági járak azért nem talál, csap fel nekem a Chicago iskola bármelyik tankönyvét, amiben meg fogod találni a hatósági árat, főleg, és kérlek szépen ott a csirkefarhát szócikket, azt húz nekem alá. A hatósági árak, arra mondtam, hogy ez egy adhok jellegű tudsz. Nehogy azt mondd, hogy Keynes János. Nem, szerintem egyáltalán nem ez van. Hadd méltassam egy picit, amit csináltok, visszavezetve a Matolcsi ügyre is, mert egyébként az látszik, hogy arra nagyon nagy igény és szükség is lenne, hogy ezek a beszélgetések megtörténjenek. Ezzel a Matolcsi kirohanás az egyik legnagyobb bajom az, hogy akár jól, akár rosszul, de Tordai Bencétől szereztünk tudomást róla először, és Komjáti Imre feljelentése viszi be a nyilvánosságba, miközben az lenne a dolog, hogy itt vagyunk,
tényleg nagy bajban, tehát azt a kijelentést, hogy válság közeli állapotban van Magyarország, azt szerintem mindenki osztja. És hogy az lenne rohadt jó, hogyha nem a gazdasági bizottság ülésén, nem Facebook, meg nem feljelentés kapcsán, hanem valójában zajlanának ilyen viták. De várjál, a gazdasági bizottság ülésén ez jó, ha elhangozna. De én sokkal akkor többet még ért... szeretnék. De ezt próbáltam az előző topiknál elmondani, hogy a sajtó magyar értelmiségek, hogy mi a mérce, tehát mihez képest, egyik szempontból, másikból. És ne csupán az, hogy jöjjön akkor nekem egy ellenapu. Hmm. De egyébként nem, én nem osztom azt, hogy válság közeli állapotban van a magyar gazdaság. Azt nem tudom, a magyar gazdaság miben van. Én válságban vagyok, és magamat tekintem, mint ahogy mindenki egyébként úgy kvázi a magyar gazdaságnak. Jó, szerintem itt a megfogalmazáson... Nem, bocs, ez tényleg volt az a régi vicc, még a jugoszláv, a Tito, amikor dobálta át... Egy blokkon belül két viccet nagyon rövid vicc, amikor így mondja az egyik paraszt a másiknak, hogy figyelj, hát olyan büdös van itt nálad a lakásban, és jó, biztos ez a büdös, loncsos kutya. De ez a kutya kín van a kertben, majd bejön. Na hát akkor itt a pillanat, hogy egy rövid szünetet tartsunk, önök is tudnak szusszanni, de utána folytatjuk, és az ellenzékről fogunk beszélgetni, meg Karácsony Gergely furcsa kijelentéséről, úgyhogy már is folytatjuk. Folytatjuk már is, egy picit előre húgulunk az időben, mármint legalábbis így elméletben 2024-ig, mert hogy úgy tűnik, hogy a pártok, illetve hát egyes személyek már elkezdtek készülni erre a dátumra. Nyilván nem véletlenül, és ez abból is következik, hogy interjút adott a Partizánnak Karácsony Gergely főpolgármester, és ugye a 2024-es választásról is beszélgettek, és ezzel kapcsolatban azt mondta Karácsony Gergely, hogy arra készülök, hogy én leszek az ellenzéki pártok 2024-es jelöltje, bennem ezzel kapcsolatban semmilyen kétség nincsen. Így fogalmazott, meg azt is hozzátett, hogy nem jelölt szeretne lenni, hanem támogatott jelölt, és azért ugye ennek van jelentősége. De akkor majd belemegyünk a részletekbe, hogy ez mit jelent, de magáról a kijelentésről mit gondoltok? Mennyire reális egyáltalán ez az elképzelés Karácsony Gergely részéről? Mert csak azért kérdezem, mert több ellenzéki párt, Gyurcsány Ferenctől kezdve Ungár Péteren át megfogalmazta. Komját is egyébként ugye azt mondta, hogy hát egyáltalán nem alapértelmezett még most az, hogy Karácsony Gergelyt támogatnák. Tehát ez még nagyon-nagyon messze van ahhoz képest, viszont nagyon határozottan nyilatkozott Karácsony Gergely, hogy ő ebben egészen biztos. Szóval mi folyik itt? Most mindenki elkezdte a 2024-es építkezést? Hát nyilvánvaló, ez a 24-ről szól már, meg az egész nyilatkozat ebbe az irányba mutat. Szerintem Karácsony Gergely elkövette a második stratégiai hibáját, illetve lehet, hogy több is volt, de hogy itt ebben a kontextus... Az első az a visszalépése volt az előválasztáson. Ugyanis akkor azokat a pártokat, akik az ő hátterét adhatták volna, ott lényegében helyben hagyta. És... most ő párt nélküli, szintén nincs olyan párt, talán még a Pét sem tudjuk már oda sorolni, aki szeretné Karácsony Gergelyt. Ő most azzal próbál, és itt most a másik stratégiai hibája, az ebből következik, ő most erre próbál alapozni, hogy lényegében ő most egy ilyen párton kívüli, aki viszont ő a hivatalban lévő főpolgármester, hát mi lenne egyértelmű annál, mint hogy ő indul megint a választásokon, és előre fut, és azt mondja, hogy hát majd nem tudtok mit csinálni, jöttök utána, hiszen én tudom megnyerni ezt a választást. Van ebben igazsága, csak az, hogy azt a mondatot vesszük, hogy én tudom megnyerni a választást, azt lehet úgy is mondani, hogy bárki meg tudja nyerni a választást, akit a pártok támogatnak. És hogyha mondjuk bekövetkezik egy Momentum DK paktum, és mondjuk ebben valamilyen köt ez a két fővárosi erő, amelyik mind a két pártnak szerintem vannak hosszú távon Karácsony Gergelyen túlmutató fővárosi ambíciói és főpolgármesteri ambíciói, ha ez a két párt valahogy megegyezik, és azt mondja, hogy már pedig akkor átvisszük Karácsony Gergelyen keresztül is az alternatívánkat, akkor egész kellemetlen helyzetbe fog kerülni. Uh-huh. Végül is két ilyen logika lehetne. Az egyik, amit a Karácsony Gergely is próbál képviselni, hogy ő hozta ugye eddig Budapestet, hát el lehet várni, hogy akkor oké, ezt ő tudja is tovább vinni. A másik meg, ami itt már felvetődött mondjuk a DK részéről, amit hát itt Gyurcsány Ferenc már finoman célzott rá, hogy egyáltalán nem alapértelmezett a támogatás, hogy végül is a legnagyobb ellenzéki párt adhat jelöltet mondjuk egy ilyen helyzetben, vagy akár felépíthet valakit maga mögött erre a pozícióra. Mind a kettőre vannak azért érvek, ellenérvek. Hát mind a kettő saját logikájában mozog. Nyilvánvalóan, hogy Gyurcsán ezt mondja, hogy a pártja érdekeit képviseli, a Karácsony. Csak nincs egységesség, arra célzok egyáltalán. De igazából, hogy mondjam, mivel ez még jócskán odébb van a dolog, tehát ilyen értelemben nincs tétje, hogy most ki mit mond arról, hogy mi lesz akkor. Én úgy gondolom, hogy mindenki arra bazírozik, egyébként nem csak a Karácsony, hogy az embereknek vannak ilyen megszokott helyzeteik, és akkor a gyümölcs az alma, a költő az Petőfi, a főpolgármester az a Karácsony, a miniszterelnök meg Orbán Viktor. Már eleve feltételezik az ilyesmivel azt, hogy
hogy a 2024-es önkormányzati választások rohadtul nem az önkormányzatokról fognak szólni, hanem továbbra is a pártpolitikáról, továbbra is erről a márászkodásról, ami lehet, hogy ez is új szó, de lehet, hogy ez is létezik, amit itt politikának neveznek. Én is jobban szeretném az önkormányzati választások az önkormányzatokról szólnának, amit egyébként Gábor szokott mondani, hogy rohadtul még a pártoknak sincs benne semmi keresnivalója. Mindannyian szeretnénk, csak hát nem erről szól. Tehát, hogy ez most az lehet egy téma, hogy mit szeretnénk, milyen önkormányzati választás, meg az, hogy mi zajlik az önkormányzati választás körül. Én azt mondtam, hogy szerintem az zajlik, hogy Karácsony Gergely egyébként igaza van abban, hogy ha ő lesz az egyedüli jelölt az ellenzéké, akkor valószínűleg ő nyerni tud a fővárosban. Mert hogy a fővárosban az ellenzéknek lesz, bárki is lesz, és abban már nincs igaza, ha bárki lesz a jelöltje az ellenzéknek, az is nyerni tud, nem kell Karácsony Gergely ehhez. És megint csak hagyozom ide a saját konteumot, hogy a DK és a Momentum megegyezik, akkor nem lesz olyan nehéz emögé beállítani az MSZP-t, amelyik sértve érzi magát Karácsony Gergellyel kapcsolatban, és nem lesz nehéz beállítani az Ungár Péter féle LMP-t sem, amelyik szintén sértve érzi magát Karácsony Gergely kapcsán, és akkor már Karácsony Gergely nehezen fogja tudni azt mondani, akkor már ő lesz a megosztó. De ugye most még Karácsony Gergely arra játszik, hogy ha nem őt támogatják a pártok, akkor veszélyeztetik a fővárost. Ha a pártok összeállnak, és azt mondják, hogy XY a mi jelöltünk, akkor már Karácsony Gergely lehet a külön utas, és akkor őt fogják büntetni a választ. Gábor, oké, csak én azt gondolom, hogy Karácsony Gergely van annyira erős entitás önmagában, mint a Momentum. Megegyezhet a Momentum a DK-val, és megint megpróbálhatják lepaktumozni, csak akkor be fogják tolni a fővárosi Márki-Zay Péter pozíciójába Karácsony Gergely. Az első stratégiai hiba szerintem, amit a Karácsony elkövetett, most ebben a tényleg ebben a virtuális világban, amit ellenzéknek neveznek, hogy egyáltalán elindult a miniszterelnök jelöltségért. Hagyta magát megdumálni a jól ismert értelmiségi kör által. Abban az esetben, ha kitart, akkor előbb-utóbb, mint korából adódóan, és szerintem miniszterelnök lett volna ebben az országban. Így valószínűleg ez a része elúszott, de ő azért még mindig van kellően erős, azért, mert a többi harmadgyenge, intellektuálisan harmadgyenge. Ki fog kampányolni neki? Ki fog kampányolni neki, hogyha a pártok körülzárnak körülötte, és azt mondják, hogy nem téged indítunk, hanem valaki más. Ki lesz a 99 mozgalom? Szerintem most hoztak össze 3 milliárdot azok az emberek, akik eredetileg őt akarták miniszterelnök jelöltnek, egy másik miniszterelnök jelöltnek, hidd el, meg fogják oldani. Jönni fognak a mikroadományok. Igen. Erre egyébként tényleg egy kicsit nekem az az abszurd, hogy valóban, tehát recsegropog a világgazdaság, háború van, globális válság van, klímakatasztrófa van, minden van. És arról beszélünk, hogy Karácsony Gergely mit tervez. Messze van még ez a 2024 szerintem, hogyha a háborús évek duplán számítanak, akkor ez az év, ez triplán vagy ötszörösen számít. Tehát így azt nem tudjuk bizonyos értelemben, hogy jövő héten mi lesz. Valahol arról beszélünk, hogy maga még a Fidesz is folyamatos zavarodottságban van, és csak ilyen atók reakciókat ad, és nem tud már két hétnél előbbre nézni. Szerintem 3 hétig is talán tud, tehát nagyjából december 31-ig tud előre nézni. És tényleg ennek van relevanciája, hogy ezek már most megkezdték az osztozkodást azon, amiről gőzünk nincsen. Lesz-e még Karácsony Gergely, lesz-e még Fidesz, lesz-e még NER, mi leszünk-e? Ebben hogy legyek akkor én a politikus? Tehát, hogy szerintem azért nem ördögtől való dolog, vagy valamilyen nagyon gonosz dolog, hogyha egy főpolgármester másfél évvel a választások előtt elkezd a újraindulásával kapcsolatban nyilatkozatokat tenni. Szerintem ez a politikának a része. Nem azt mondom, hogy gonosztól való, csak egy kicsit ilyen értetlen vagyok, mert hogy valahogy olyan üresnek tűnik egyébként, mint ahogy az, hogy tehát egy ember kijelentés, hogy erről nekem nincsenek kétségeim. Könyörgöm, hát ilyet várjatok. Az, hogy mit mondott, az lehet kritizálni, de az, hogy erről beszél, azt szerintem teljesen helyes. A Cseglédi mondjon már valamit, mert szerintem itt várja szépen csöndben, megúszza azt, hogy az Karácsonyról mondjon valamit. Nem, azt hiszem, hogy nem veszem észre, hogy azért itt. Na, mondja, hadd halljuk. Hát ugye, nem, én abban a Péter álláspontján vagyok, hogy ennek a műsornak a nagy részét tényleg komoly problémákkal beszéltük végig. És akkor Karácsony Gergely, hogy most mit töltött föl a LinkedIn-re, meg a Job Monitorra, hogy akkor neki milyen vonatkozó igényei vannak a pártok támogatását illetően, hogy ne ide tegyék a logót, hanem oda. Most tényleg én annak örülök, hogy azt bejelentette, hogy már nem fog, a következő kampányban már senkit nem tud elárulni. Ez az egyik nagyon fontos elem, mert eleve nem lesz senki sajátjának a tehetséges fiúetéren is. És a válaszom meg az, hogy ki fog neki kampányolni, Gábor, amit az András mondott, de hosszabbítsuk meg, az ellenzéki sajtó fog neki kampányolni, hiszen már önmagában az, hogy most erről volt egy nagy interjú, az ő kampányának a része, ennek meg lesz a finanszírozása is. Amikor az ellenzéki kampány oda van butítva, hogy mi jelent, tehát hogy megjelenik valami az ellenzéki hírportálon, majd ezt az ellenzéki
politikusok írják a Facebookra, és ez a politizálás és a kampány, akkor ezt meg lehet csinálni. Csak a főpolgármesteri pozícióhoz is vannak jelenleg is rendelve feladatok, és én azt várom epedve, vártam zuglói polgárként is, mint amikor zuglói kerületi polgármester volt, hogy megérkezzen abba a keretbe, hogy én a fővárost vezetem. Bármilyen feladatok is vannak erre, azt csinálom. Egyél nem arról beszélek, valamit, hogy mi van a nagy politikában. Egyél már meg valamit. Nem költözöl el Budapestről. Mert ugye az van, hogy te bárhol vagy, neked mindig a karácsony a vezető. Tehát ha kiköltözél Budapestről, akkor lehet, hogy tényleg miniszterelnök lenne, tehát maradj itt. Jó? Szerintem folytassuk már onnan, amit elmondott, hogy mennyire fog egyáltalán az önkormányzatokról szólni ez a történet, mert ez is egy fontos kérdés. Ugye arról nem is beszél, hogy egy napon lesznek ugye az EP választásokkal, ami hát finoman szólva is megbonyolítja a helyzetet. És egyébként a Karácsonyi Gergely ebben az interjúban arról is beszélt, hogy hát ez az egész csak azért van, mert ugye, hogy azért szeretné ezt feloldani, ezt az egész helyzetet, mert hogy itt nyilván egymással vetélkedő, tehát a listák ugye azok egymással vetélkednek majd ilyen értelemben, tehát valahogy fel kell oldani ezt a helyzetet. Ez mennyire releváns, és mennyiben módosítja egyáltalán ezt a helyzetet? Mekkora csapda ez akár a Fidesz részére? Karácsony Gergely 2019-ben egy háttér megállapodás kötött a Demokratikus Koalícióval, hogy elárulja régi harcostársát, bajtársát, Jávor Benedeket, aki ugye az MSZP Párbeszéd közös listáján volt, és nem vesz részt az EP kampányba cserébe azért, hogy Gyurcsány Ferencék őt támogassák főpolgármester jelöltként. Ugye ez egy köztudott tény. Ennél szerintem sokkal tisztességesebb, hogy most előre megmondta, hogy miközben létezése 10. évében a Párbeszéd végre elindul egyedül egy választáson, az Európai Parlamenti Választáson, Tordai Bence ezt ígérte, szerintem gondolját is inkább menjenek föl valakihez, de hogy előre bejelenti, hogy volt egy pártom, most már 22 másodperce nem vagyok a vezetője, tagja még nyilván, nem fogok nekik kampányolni. Oké, csak itt a következő, itt van egy, ha már az ellenzék nem tudja megoldani, ami a feladata, hogy alternatívát jelentsen, vagy dolgokat megakadályozzon, akkor legalább ideológiailag kerülnének helyre a dolgok. Ugye az ellenzék azt próbálja helyreállítani 10x éve, hogy legyen MSZP és legyen SZDSZ. A Momentum megállapodna a DK-val, annak tényleg az lenne a vége, mert a Momentum nem hiányban van benne, azért van annyi szavazata, mert onnan hiányzik ebből az ellenzékből egy szereplő, és azt megtalálják ezek a szavazók. Ha Karácsony lenne ott maga a radikális balos szafrangjával, szétszedné a Momentumot, vagy legalábbis a támogatói szétszednék 5 másodperc alatt, akkor körülötte állna, de ideológiailag ez ugyanaz a katyvasz maradna. Ergo, még ez a probléma sincsen megoldva akkor, hogy legalább valami tiszta ajánlatokkal rendelkezünk világnézetileg, hogy a NER-nek van egy ilyen baloldali kritikája és ellenjavaslata, liberális, zöld és a többi. Ez sincsen meg. A választásoknak az lesz a nagy nehézsége, hogy három logika, három egymással ellentétes logika keveredik majd össze. Ugye van egyrészt az önkormányzati logika, aminek nagyjából az úgy fordíthatnánk le, hogy fogjunk össze mindannyian a közös ellenséggel szemben. Van az európai parlamenti logika, ahol döntsük el, hogy ki a leg... szább gyerek az ellenzéki oldalon, és van egy harmadik logika, ez pedig a személyes túlélés logikája. Mindegy, hogy hogyan, de én túléljek. Mm. És az ellenzék számtalan szereplői számára a 24-es választás az egy ilyen választóvonal a politikai pályafutása tekintetében. Tehát sokaknak fog eldőlni az, hogy ő marad-e politikus, vagy tud-e maradni politikus, vagy sem. Vagy akár a pártjuk úgy egészében. Tehát itt a Jobbik megsemmisülhet, hogy mondjak egy saját magamhoz közel álló szempontot. Nagyon vártam, hogy bemondod-e, mert a Karácsony Gergely támogatói között sem merült föl az, hogy akkor is támogatná a Jobbik. Persze, és ezért mondom, hogy Karácsony Gergelyre kapcsolatban nagyon sok kérdés fölmerül, hát, hogy ez még egy izgalmas dolog marad, csak azt mondom, hogy ez a három logika nagyon ütközni fog. Én, amit látok jelen pillanatban, az, hogy a Momentum meg a DK vívja a maga kis házi versenyét. Tehát szerintem te alulbecsülöd a Momentumot, Momentum most hibernált állapotban van, Donát Anna visszatérésével fog szerintem majd egy év múlva, még a EP választási kampány előtt nagyobb üzemmódba kapcsolni. Egy év múlva? Hát Donát Annak körülbelül akkor fog visszatérni, az, jól tudom, azt mondta. Lehet, hogy hamarabb, nem tudom, de az biztos, hogy még a választások előtt Donát Anna visszatér, vagy legalábbis ez a terv, és ott ő mögötte szerintem lesz nemzetközi, meg hazai erő is, aki ezt majd futtatja. Ne viccelj, már olyan álláspontok vagyok, a Ceglédi, meg én vagyok a DK-nak az ötbe kihelyezett tagozata, miközben a DK-nak a szombathelyi önkormányzati képviselője Facebookon hirdetésben hirdeti azt, hogy én saját magamat lelepleztem, hogy nem vagyok ellenzéki, nem vagyok, egyébként ezt elmondtam, ezt meg a DK. Na jó, csak ezzel csak azt akartam mondani, a DK-nak szerintem nagyon-nagyon sok nehezék van a hátizsákjában, és én bármennyire is az András a Momentumot lebecsülte, én a Momentumra figyelnék sokkal akkor inkább. Akkor én egy harmadik szereplőt hadd szúrjak be ide még gyorsan, az pedig az LMP.
Tehát, hogy ha vannak olyan projektek, amelyekkel lehet valamit kezdeni... Én meg a Szonyi pártól szeretnék előhozakodni. Az iszom? Iszom. Ja. Iszom. Micsoda András, véletlen. Meglepő. Micsoda véletlen. Mind meglepő. Bele se gondoltam, visszavonom a Gottyán pártól. Jól, még talán rosszabb, igen. Igen, először az iszom, aztán a pornópápa. Szóval, nem ugye az EP választást tud lenni az... És a kutyapor, pártól. Sokat kell majd füttyenteni, egyébként a Gábor is mondott már csúnyát ebben az adásban. De majd kifütyüljük. Szóval, hogy az LMP esetében szerintem most van ez a helyzet, amikor eldől, hogy ők léteznek-e, és ha léteznek, akkor nagyon léteznek. Tehát, hogyha ők bekerülnek az Európai Parlamentbe, hogyha Ungár Péter talál egy olyan listavezetőt, és látszik, hogy erre gyúr, és tényleg egy zöld politikával áll elő, aminek egyébként még mindig van konjunktúrája a politikában, és egy arányos listás választáson be tud küldeni egy embert az EP-be, onnantól kezdve ők nagyon vannak, pláne azokhoz képest, akik mögéjük szorulnak, vagy nem mertek elindulni. Szerintem bizonyos szempontból az LMP visszaveszi a fehér kocka intézményét a kutyapártól, ha addig ők nem találják ki jobban egyébként magukat. Egyébként Bocsány Ferenc hagyja neki, azért ne felejtsük, hogy az LMP-nek azért van frakciója, mert a DK egy embert... Akkor a DK-t is meg fogom védeni Gábortól, ugyanis a DK esetében meg az van, hogy nagyon sok minden van a hátizsákjában, de egy csomó olyan szavazó is, ami miatt ők megkerülnek. Persze, nyilván ez egyértelmű. Szerintem, ha valamin kell dolgozni az ellenzéki spindoktoroknak, az a stratégia, hogy el tudják érni, hogy a DK sokkal inkább Dobrev Klára legyen, mert velük voltak népszerűek. Akkor hagyj vitatkozzak az előbbi önmagammal, csak most egy mondat a DK kapcsán. Azért az ellenzéki oldalon jelen pillanatban, akármit is gondolunk az árnyék kormányról, de ez az egyetlen egy mondás. Tehát ami egy ilyen alternatívát, az árnyék kormány. Mint ami a DK-hoz köthető. A DK-hoz köthető, tehát a DK mondott valamit, ami a NER-rel szemben egy ajánlat. Most akármit is gondoltok, vagy gondolunk róla, ez egy ajánlat. Még Jakab Péternek van esetleg, hogy oszlassuk föl a parlamentet, de ezen kívül még a Mi Hazánk sem, amelyik nagyon jól talál meg ügyeket, a Mi Hazánk, amelyik nagyon jól talál meg ügyeket, még ő sem mond ajánlatot. De várj, Gábor, szerintem a magyar valósághoz térjünk vissza, mert amiről te beszélsz, az politikai kommunikáció, meg ilyen több pártrendszerű demokratikus választás. Szerintem azért nem megkerülhető a DK, amiért a Fidesz sem volt az, mert rájöttek arra, hogy nekik nem pártot kell szervezni, nem kommunikálni kell, és nem ajánlatot kell tenni, hanem az élet teljességére csinálni egy olyan projektet, hogyha valaki DK-s vagy fideszes, akkor a sportélménytől, a kulturális élményen át, személyes gazdagodásáig, vagy éppen elszegényesdéséig minden tudjon egyben egy szektát építeni. Maximum az a szektum felnő jó nagyra, de ez kell, és a DK ezt csinálja. Nem érdekli a DK-t az, nyer az ellenzék, veszít, mi az ajánlat, mi nem. Azt még egyszer ne legyen, hogy alóluk azt a pár százer embert kiszervezzük. Egyébként az, hogy a DK próbál elszipkázni embereket, akkor ehhez kapcsolódóan megépítkezni, azért az, ha nem azt mondom, hogy tömegekről van szó, tehát félrejtés ne essék, most nem azt mondom, de azért egy-két látványos akció ezzel volt. Tehát láthatóan próbál ezzel építkezni, mondjuk vagy próbál erre építeni. Akkor ez látványos, hogyha Karácsony nem a Partizánban jelenti be a kizárólagosságot, hanem a DK TV-ben, és akkor onnantól kezdve tudni fogjuk, hogy valami történt. Az átigazolásoknál szerintem az a politikai elitnek a kritikája, hogy arról beszélünk, hogy kiket pakolunk át, és nem pedig arról, hogy kiket fedezünk föl. Itt lesz egy olyan kihívás a Fidesz részéről, amit még kevéssé érzékel az ellenzék, pedig kellene neki, hogy helyettes államtitkári szinten nőnek föl azok a profilok, azok az arcok, szó szerint értve is a profilokat egyébként a közösségi médiában is, akikkel szembe az ellenzék azt tudja mondani, hogy most már nem a Momentumban, hanem a DK-ban van ez, most nem a DK-ban, hanem a nem tudom miben van az, tehát hogy általában nagyon igazad van, oda-vissza pakolják ezeket, és nem igazán tudsz új szereplőket mondani. Igen, ebben nagyon igazad van, de a tendencia, hogyha most én megint hadd menjek le nagyon ilyen politikai alsóbb szintekre, azért mégis a politikai szint, vagy ezen azt látjuk, hogy a DK-ba mennek az emberek. A Stummer János a Momentum. Momentum meg a 15. kerületi kutyapártból igazolt. Jó, oké, de és nem, hogy a DK-ba mennek az emberek többnyire a nagyszámok törvény alapján, és a Momentumból mennek a DK-ba. Tehát ez is szerintem egy érdekes szempont, amit érdemes volna talán megvizsgálni, hogy mintha a DK tudatosan próbálná, fölismerve azt, hogy a Momentum lehet számára az ellenzék oldalon a valódi rivális, a Momentumot próbálja igazából megkeresni ilyen ajánlatokkal, amik ilyen elég fura átigazolások, azért valljuk meg őszintén. Köszönöm szépen a figyelmüket. Szokás szerint a jövő héten pénteken este várjuk majd vissza önöket. Addig is szép hétvégét, jó pihenés, viszontlátásra!